Dózsa László vagy Pruk Pál szerepel a képen? Ezen vitáztak hónapokon át. Azóta, hogy Pruk Pál családja közölte, valójában az ő rokonuk van a fotókon. Az ügyben vizsgálatot indított Schmidt Mária kormánybiztos, az emlékezetbizottság társelnöke. Mi Dózsa Lászlót azonosítottuk be. Természetesen, ha ki fog derülni, hogy nem az, akkor elnézést fogunk tőle kérni. Az 1956-os intézet jelentése megállapította, nem Dózsa László színész szerepel a képen, ám a bocsánatkérés elmaradt. Schmidt Mária szerint ugyanis semmi új tényt nem tártak fel. Múlt héten azonban a lebonyolításban résztvevő közalapítvány azt írta, Horváth Miklós azonosította Dózsa Lászlót a fotón. Mivel ő volt az emlékév történész szakmai vezetője, így szerintük a kutatót terheli a felelősség. A történész ezután közleményt adott ki. Ebben elismerte, hogy valóban ő azonosította a fotót, és nem is kételkedett Dózsa László szavaiban, ám a Pruk család jelentkezése után belátta tévedését. Horváth Miklóssal telefonon beszéltünk, azt kérte, hangsúlyozzuk, elnézést kér Pruk Pál családjától, amiért nem kételkedett jelentkezésükig Dózsa László szavaiban. Mivel most nem ért rá nyilatkozni, ezért azt kérte, használjuk a közleményében leírtakat. Ebben az áll, hiába jött rá a tévedésére, azt nem mondhatta el, mert nem kapott engedélyt nyilatkozni. Most azonban lejárt a szerződése, így azt is elmondta, Schmidt Mária nem akart tudományos vitát, hisz az csak, ahogy írta, egy új álláspont elfogadásával zárulhatott volna. Horváth azt is írta, csak a kuratórium üléséről kiadott jegyzőkönyvből értesültem arról, hogy az emlékév történész szakmai vezetője voltam. Ezzel pedig szerinte Schmidt Mária egyértelműen félrevezette a kuratórium tagjait, hogy ráhárítsa a felelősséget. Mivel Schmidt Máriát nem értük el ma, így az emlékbizottság elnökét kérdeztük, elégedette Schmidt Mária munkájával. Én alapvetően sikeresnek ítélem meg az emlékévnek a munkáját, és ez Schmidt Mária nélkül nem valósulhatott volna meg, úgyhogy én teljes mértékben elégedett vagyok azzal a munkával, amit ő végzett. Az 56-os emlékév programjai több mint 14 milliárd forintba kerültek.